A nyilvántartott állástalanoknak kötelességük havonta jelentkezni a munkaerő elhelyező ügynökségeknél, hívja fel közleményben az érintettek figyelmét a Hargita megyei munkaerő elhelyező ügynökség. A jelentkezés során a munkanélküli személyek tanácsadásban is részesülnek, igény szerint tanulmányozniuk kell az állásajánlatokat, illetve a különböző tanfolyamokról is tudomást szerezhetnek. Mindezek mellett a havi programáláson kívül is érkezhet meghívó, ajánlott levélben, illetve SMS-ben a munkanélküliekhez. Az ebben feltüntetett időpontban is kötelesek megjelenni a megyei hivatalnál, vagy annak valamely kirendeltségénél. Az állásnélkülieknek a személyes találkozásokon kívül a lehetőségük van online is böngészni a felkínált állások között, ha a hargita.anofm.ro oldalra kattintanak. Erre a honlapra a munkaadók is feltölthetik az ajánlataikat. A munkakeresőknek lehetőségük van ezen a portálon megkeresni az adott szakmát, ami éppenséggel érdekli őket. Mennyiben felkeltette az érdeklődésüket az adott munkakínálat, direkt módon kapcsolatba léphet a munkaadóval. Mennyiben nem sikerült, akkor rendelkezésére állunk a nap 8 órájában, bejöhet, információt kérhet, és ha szükséges, akkor a mi segítségünkkel kimegyünk az adott munkahelyre. Az ügynökség egyébként több ingyenes tanfolyamot is indít januárban munkanélküliek számára. Csíkszeredában, Gyergyószent Miklóson és Székelyudvarhelyen 150 órás városképzés indul, Marosvízen élelmiszeripari eladó tanfolyamot szerveznek. Az érdeklődőknek rendelkezniük kell legalább a 8 osztály elvégzését igazoló diplomával. Mint a hasonló tanfolyamok esetében, a vidéki jelentkezőknek az ügynökség ezúttal is megtéríti az ingázással járó költségeket. Városunkban a mai napon 25 jelentkezővel elindult a várostanfolyam, és februárban tervezik egy német nyelvű oktatás elindítását is. A képzéseket sikeresen elvégzők az Oktatási és Munkaügyi Minisztérium által kibocsátott diplomában részesülnek. Egyelőre az érdeklődés elég nagy, van egy a portálunkon szintén egy úgynevezett nyilvántartás, ahol regisztrálhatnak a munkakeresők, és kiválaszthatják a számukra a megfelelő szakmát. Mennyiben kigyűlt egy adott létszám, akkor azt a bizonyos tanfolyamot el is indítjuk. A tavalyi évben ebben az időben a fizetett munkanélküliek száma 40%-kal magasabb volt a mostani adatokhoz képest. Az állástalanoknak a legnagyobb problémát Kis Eduárd elmondása szerint az alacsony bérek jelentik. Talán ez az oka annak, hogy főleg a fiatalok körében nagyon megnőtt a külföldi munkát vállalók száma.